És most nem akarom az adventjüket elrontani, de azt kell mondanom, hogy az európai vezetők eldöntötték, hogy Európa háborúba megy. Erről döntés van. Nem lehet, meg esetleg, meg ha elment az eszük, ez már megtörtént. Ott ülök köztük. Döntés van. Le is írták, sőt el is mondják. Hát van az a hivatalos Európai Uniós álláspont, hogy 2030-ra az Európai Uniónak készen kell állnia a háborúra. Egy Oroszországgal megvivandó háborúra. Hát hadigazdaságot építenek. Hadigazdaságot nem építenek 2 hónapra. Hát átállítják a járműgyártást, fegyvergyártásra, páncélozott eszközök gyártásra. Sorolhatnám a példákat. Van egy tudománya is a háború előtti korszakok vizsgálatának. Ez egy olyan dolog, amit társadalomtudósok vizsgálnak, ezeket én olvasom, és a klasszikus fölfogás szerint a háborús expanziónak 4 szakasza van. Az első, amikor a diplomáciai kapcsolatok megszakadnak. Ez megtörtént. A második, amikor bevezetnek gazdasági szankciókat, és elvágják a gazdasági együttműködést. Ezen is túl vagyunk. A harmadik, amikor jön a sorkatonaság, és a hadigazdaságra való átállás. Ebben vagyunk most. Ebben van Brüsszel. És a negyedik, az már az összecsapásnak a szakasza. Tehát ezt nem véletlenül tartunk háborúellenes nagygyűléseket. Nem azért ez a neve, mert nem volt jobb ötletünk, hanem azért, mert ez a veszély. Most az, hogy Magyarország elérje, hogy Európa kimaradjon a háborúból, ez egy olyan feladat, amin dolgozni kell, de tudatában kell lenni, hogy meghaladja az erőnket. Itt leginkább imádkozni tudunk, hogy a Jóisten ne vegye el az esélyt azoknak, akik jóval erősebbek és hatalmasabb országok, illetve azok vezetői, mint mi vagyunk. De hát ha nem tudod megakadályozni, hogy Európa belemasírozzon egy háborúba, akkor mit tehetsz magyarként? Itt csak ki kell nyitni a történelemkönyvet, itt nincs új feladat, ki kell maradni a háborúból. És a kérdés csak az, ki tudsz-e maradni a háborúból. Nem tudtunk kimaradni az első világháborúból, bár akartunk. Nem tudtuk kimaradni a másodikból se, mert akartuk. A Tiszának se sikerült, és Horthy Miklósnak se sikerült. Azt kell megértenünk, hogy miért nem sikerült, és ha mi ki akarunk maradni a következőből, azt hogyan kell csinálni. Nem mondom, hogy éjjel-nappal, de komoly munkaóra számban ezen gondolkodom. Most nem osztom meg önökkel az összes ide vonatkozó észrevételemet, mert itt ülnénk még a következő adventkor is. Csak annyit akarok mondani, hogy ahhoz, hogy kimaradja háborúból, ahhoz erőre van szükség.